Gratulálok a győzelemhez. Hogyan értékeli a pályán látott 60 percet? Siófok has a very good team. Nagyon nehezen indult a mérkőzés, de mert a Siófok ugye egy nagyon-nagyon jó csapat, ezután a csapatunk sikerült felvenni a tempót, és a második félidőben fantasztikus munkát végeztek a lányok, nagyon gyors ellentámadásokat végeztünk, szóval elégedett vagyok. A mutatott játék mire lehet elég a Larvik elleni BL mérkőzésen, illetve mi az, amin feltétlenül javítani kell? Yes, we are ready for the battle, but we go day by day. Úgy gondolom, hogy készen állunk a csatára, napról napra haladunk, és ez a teljesítmény elég lehet. A lányok nagyon keményen edzenek, és mindig csak a következő feladatra koncentrálunk. Hogyan értékeli a mérkőzést a lányok teljesítményét? Hát vegyes érzelmek vannak. Az első fél idő 22 percig szerintem kiváló teljesítettünk a Győr ellen. Utána kaptunk egy kiállítás, gyors két gól, és egy pillanatok alatt elszaladt előttünk a Győr. A második fél idő az önbizalom nélkül, inkább azt mondanám. Ott is voltak olyan periódusok, amikor jól teljesítettünk. Különösen örülök a Kumpelnek a védéseinek, ezért az második fél idő elején nagyon sokat segített az egészen, az tartotta bennünk a lelkét. És a második fél idő vége fele már nagyon-nagyon sok hibával játszottunk. Ennek köszönhető azt a 13 gólos vereség. Nyakukon a Hippo elleni KEK párharc. Sikerült-e már feltérképezni az ellenfelet, illetve mi az, ami még javulnia kéne a csapatnak? A tartás, azt, amiből kellene javulni, azért az utolsó két mérkőzés, a Ferencváros meg a Győr ellen, az első fél idő közelített a tavalyi formánk, és az ki kellene tolni. A mérkőzés 60 percig tart, nem 25, abba kell biztos, hogy javulni, és valahonnan meg kellene szerezni az önbizalmat, és az, mint edző, tudok, hogy ez az egyesen belül. Ott meg kell csiszolni a dolgokat, meg kell érezni, hogy hol jó vagyok, és utána az megmutatni a pályán.